Gőz fölött egy tálban elkeverjük a tojásfehérjékben a cukrot, majd nagyon kemény habbá verjük. A kemény habot habzsákba töltjük, és csillagkinyomó segítségével kört formázunk a sütőlapra. Tetszés szerint színezhetjük is a habot, illetve cukorkákkal díszíthetjük a habcsókok tetejét. ...90 fokon hőlégkeveréssel körülbelül másfél órát szárítjuk. Érdemes a sütőajtót néha kinyitni, hogy távozzon a gőz.